És most jó napot kívánok! 2025. május 12-e van, és szeretném bemutatni, hogy csinálunk mi tyúk pörköltet. Átadom a kameramannak a kamerát, ugyanis mesterség vagyok. Fecóka. Sziasztok! Magyarországon így csinálunk tyúk pörköltet. Egy havi fizetésé veszünk fél kiló paradicsomot. Még egy havi fizetésé veszünk fél kiló paprikát. Mivel már nem marad pénzünk, mert olyan jól élünk ebbe az országban 27%-os áfajúval, kölcsön kértünk hagymára. Végül vettünk egy kiló krumplit, de azt már úgy, hogy a boltos nem vette észre, hogy mi vettük. Szeretném üzenni mindenkinek, aki azt mondja, hogy ez a kormány jól irányítja az országot, hogy tényleg csak annyit szeretnék üzenni, hogy akkor szopjátok le Orbán napot, jó? Sziasztok! Fecó, te is köszönjél! Sziasztok! Puszi mindenkinek! Föl is hívott.